Itt a nyaralás, és teljesen elfelejtettél szörteleníteni? Nincsen semmi baj. Budapesten bármikor be tudsz ugrani az egyik szalonunkba, most jelenleg itt vagyunk a Ne Felejts utca 41 szám alatt. Ahogy belépsz, már indul is a Best Wax élmény. Belebújsz a papucsba, a recepción pedig már várnak is rád. Ha van pár perced a kezelés előtt, belelapozhatsz a legújabb Best Wax magazinba is, vagy egy Google értékeléssel megoszthatod velünk, hogy milyen élményed volt nálunk. Közben érdemes körülnézni a nálunk elérhető termékek között is, én természetesen a testtápolót rögtön le is teszteltem, és igen, az illata is nagyon jó. Ha pedig eljött az időpontod, nincs más dolgod, mint kényelmesen elhelyezkedni, a többit pedig bízd ránk. A kezelés során saját gyártású waxokkal precízen és alaposan dolgozunk, hogy a végén tényleg csak egy dolgod maradjon, élvezni a pihe-puha sima bőrt. Ja, és még valami. Ne felejts el időpontot foglalni a Ne Felejts utcába.